Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Már megérett a sütőtök a kertben. Az egyik ebben a fantasztikusan finom kerttésztában kötött ki. Egy hét alatt kétszer kellett megsütnöm, annyira ízlett. Szuper puha, édes, fahéjas, egyszerűen abbahagyhatatlan. A sütőtököt feldaraboltam, eltávolítottam a magját, sütőpapíros tepsire tettem, és addig sütöttem, amíg meg nem puhult. Utána megszabadítottam a héjától, és összegyűjtöttem belőle 250 g sütőtökpürét. Ehhez a tésztához ennyire lesz szükség. A többi elfogyasztható önmagában is, vagy hűtőbe téve, majd egy másik ételhez, süteményhez is felhasználhatjuk. 250 g tejet kicsit megmelegítettem, és belemorzsoltam 25 g friss élesztőt. Adtam hozzá egy kevés cukrot, és félretettem pár percre, hogy az élesztő felfusson benne. Egy tálba kimértem 500 g lisztet, hozzáadtam egy csipet sót, 20 g cukrot, 3 evőkanál olajat, egy egész tojást, a sütőtökpürét, végül pedig az élesztős tejet. És az egészet alaposan összegyúrtam. Ha lágynak találod a tésztát, adhatsz még hozzá egy kevés lisztet. Én szándékosan egy kicsit lágyabbra hagytam, mert így a végeredmény is szuper puha lesz. Letakartam, és meleg helyen 1 órán át kelesztettem. Amikor megkelt, lisztezett felületen fél-1 cm vastagságú téglalap alakúra nyújtottam. A tetejét vékonyan megkentem olajjal. 100 g cukrot és 3 teáskanál fahéjat összekevertem, és megszórtam vele a tészta felületét. Én barna cukrot használtam hozzá, de egyébként mindegy milyen. Feltekertem, és 2 ujjnyi vastag szeleteket vágtam belőle. Így 12 szelet lett. A csigákat egy sütőpapírral bélelt tepsibe tettem. Az én tepsim 22x30 cm méretű. Letakartam, és ismét kellesztettem őket 20 percig, és közben a sütőt is bemelegítettem 180 fokra. Utána behelyeztem a már meleg sütőbe, és 180 fokon 25-30 percig sütöttem. Amikor kivettem a sütőből, azonnal megkentem a tetejüket vaníliás tejjel. Ezzel el is készült, és már csak arra kellett várni, hogy kihűljön. Remélem neked is tetszik, és kedvet kaptál az elkészítéséhez. Ha a többi videómról is szeretnél értesülni, kérlek iratkozz fel a csatornámra. A Facebookon is megtalálsz Edith kedvenc receptjei néven, ha van kedved, keresd meg ott is. Köszönöm, hogy velem tartottál, legyen szép napod!